Igen, Zsolt hívta, ez a fotót. Gita hívta a Csaba, és most a szeckoszal vettem fel a telefon neki. Szerintem csak mi hárman valószínűleg. 10. Hát 10-ig itt lehetek napozzának, 10 perc. Oké, jó. Lehet, hogy hamarosan fizetni kéne. Ott is találkozunk. Az egyesek mondják, akiket a metró kijönnek, valami fél. Tessék? Nem, a tanárom. Hát most beszélt, most hívott vissza Geri. Nem tudom, hogy mondta, biztos mondta, hogy valami beteg, vagy hogy érzem meg. Ja, ne haragudj. Hát ő jönne harmadik nap, ha nem zavar, és akkor... Mit? Ő mondta, nem én mondtam. Jó, és te is odaérsz akkor? 10-kor a mai képületileg. De jó. Tényleg. Hogy? Watashi-mo. Befonod. Befonod a fűzővalóját. A hajamat ugye nem fonom bele. Csak hiányzás. Rögzítésképpen. Ennyi volt. Hát ez nem sok. Mi az a mobilozás? Filmezünk. Filmezünk. Jó, én is filmezek, nem olyan. Ez lesz a jövőre a moziban. Egy akár, ugye? Ó, tetúr. Ékeken. Nem az a mozi? 60-70-es? Nincsenek tech Snake, akkor játszhatnánk Bluetooth. Micsoda? Snake-et. Azt lehet többen játszani. Ja, ketten biztosan, ezt tudom. Hát nem tudom, Snake-en van, de nekem ez 3D Snake van. Az? Na, megpróbáljuk? 5000-esen van.